Lehet, hogy furcsa lesz, amit mondok, de nekem meg az a furcsa, hogy az emberek általában működnek. Ugyanis az emberek számára az furcsa, amit én most fogok mondani, hogy gyakorlatilag engem a pénz az sose érdekelt, és sosem motivált. Tehát sose. Ez azért furcsa, mert egy olyan társadalomban élünk, ahol az embereket a pénz motiválja, és ez számomra mindig furcsa volt. Tehát én számomra a pénz az semmi más nem volt világéletemben, csak egy eszköz. Sose volt viszont motivációs eszköz. Nyilván kell pénz a túléléshez, tehát talán annyira motivált a pénz, hogy a túlélésemet biztosítsa, illetve a családom túlélését biztosítsa, de semmilyen más szinten. Ami azt jelenti, hogy mondom, ez lehet, hogy furcsa egy kicsit, de én mindig úgy működtem, hogy amennyire szükségünk lesz pénz, én azt úgyis meg fogom tudni teremteni. Tehát engem a szüleim hát viszonylag korán elkezdtek munkába fogni, az azt jelenti, hogy olyan 7 éves koromtól. És ezáltal ugye viszonylag hamar kellett dolgoznom, amit gyerekként nagyon nem szerettem. De ezzel viszont azt érték el, hogy nekem felnőttként soha nem volt büdös a munka. És az lehet fizikai vagy szellemi munka, nekem teljesen mindegy. Ugye én végeztem fizikai munkát is főtevékenységben egészen 93-ig, 80-tól 93-ig, 13 éven keresztül, nekem az se volt probléma, sőt, ha egyszer háromféle tevékenységet kellett végeznem fizikai munkaként, mondjuk napi összesen mondjuk 12 órában, nekem az sem jelentett különösebb gondot. De nem a pénzért csináltam, hanem azért, hogy haladjunk, tehát haladjunk. Mit jelent a haladás? Hogy azok a célok amik voltak azok teljesülve legyenek. És ugye kezdetben én is úgy voltam mint a legtöbb ember, hogy fizikai jellegű céljaim voltak. És ezek a fizikai jellegű célok ezek jelen voltak 13 éven keresztül, hát gyakorlatilag, de mégiscsak 10 éven keresztül dolgoztam igazából a pénzért, és 10 év elteltével, mondjuk a 11. évben, 91-ben találkoztam olyan tevékenységgel, ahol ott is a legtöbb embert a pénz fogott meg, engem nem a pénz fogott meg, hanem egy olyan eszme, ami nekem tetszett. És onnantól én 91-től én az eszmékért tevékenykedek, és nem a pénzért. És nagyon érdekes, hogy amióta eszmékért tevékenykedek, sokkal több pénzünk van. Mint azelőtt, amikor pénzért tevékenykedtem. De igazából mondom, akkor sem a pénzért tevékenykedtem, hanem az anyagi célok megvalósításért. Például azért, hogy mit tudom én, tudjuk bővíteni a kis házunkat, amit akkor vett nagymamám nekem, amikor összeházasodtunk, és ugye az egy szoba-konyha volt, és akkor azt bővíteni kellett. Akkor mindig volt valami, amire kellett pénz, de nem a pénz volt sose a motivációs eszköz, hanem annak a célnak, annak az anyagi célnak a megvalósítása. És amikor az első eszmével 91-ben találkoztam, egyébként az az öngondoskodás eszméje volt, és onnantól kezdve hát elkezdett másként alakulni az életünk, mert rájöttem arra, hogy egy eszméért dolgozni teljesen más,
mint pénzért dolgozni. Csak a legtöbb embernek nincs eszme az életében, nem talál olyan eszmét amiért érdemes cselekedni, érted? És én az öngondoskodás eszméért dolgoztam egészen 91-től 2007-ig, tehát 16 éven keresztül gyakorlatilag. És ugye én már akkor folytattam olyan tevékenységet emberek képzésében ami sokkal jobban tetszett mint maga az öngondoskodás eszméje. Ugye milyen eszme? Mi az ami tetszett? Hogy olyan tudást átadni az embereknek amit az életükben tudnak hasznosítani.